A kormány előzőleg 2015. decemberében döntött a lakásáfa 5%-ra csökkentéséről. Az akkori rendelkezés lehetővé tette az új építésű ingatlanok vásárlása esetén 2016 és 2019 között a kedvezményes 5%-os kulcs alkalmazását. Ez a jelenleg érvényben lévő szabályok szerint 2019 végén véget ért, és 2020-ban újra 27%-os áfa terhelni az új lakásokat. Bizonyos statisztikák már megszülettek az év első felét illetően, és gyakorlatilag az egész országban számottevően visszaesett az új lakásépítés. Konkrétan például a megyei jogú városokban 50%-kal, de szinte bárhol Budapestet beleértve 20-30%-kal legalább. Úgyhogy a kormány nyilván a Covid helyzettel is összefüggése mindenképp pozitív üzenetet kívánt nyújtani a lakosságnak, a szakmának, az építőknek, tervezőknek, mindenkinek. Ennek részletei néhány hét múlva derülnek ki egyértelműen. Az idei első fél évben az építési engedélyek és bejelentések alapján építendő lakások száma 12.475 volt, 32%-kal kevesebb, mint 2019 első fél évében. A kereslet és így a kínálat is jelentősen visszaesett a koronavírus miatt. Ezt a zuhanást hivatott megállítani az 5%-os áfa újbóli bevezetése. A szakma azt reméli, ez akár a következő 10 évre is meghatározhatja és fellendítheti az új lakásépítés piacát. Az építőipar jelenlegi kapacitásai viszont helyek közel csúcsra vannak járatva. Érdekes, hogy ez a vírus év ebben a szegmensben az építőipar tehetetlenséget, tehát lassan változnak a viszonyok. Itt folyó építkezések vannak, azok hónapokig, netán évekig is tartanak, tehát nem rövid idő alatt reagál a szakma a változásokra. De az építőipar kapacitásai minden esetre végesek. Elemzők szerint a tavasszal jelentős számba hazajött külföldi építőiparban dolgozó munkásaink jelentős része visszament, és amit segített itt a helyi ipar munkaerő gondjaiban az akkori hazaáramlás, ez visszarendeződött, és ma már ez nem igaz. Úgyhogy mértékadó tartalékai kapacitásban a szakmának igazából nincsenek. Ez pedig problémát jelenthet, ha új lendületet kap az építkezés. A gyakorlatban ugyanis az építkezők számára azt jelenti a 27% helyetti 5%-os áfa, hogy egy nettó 40 millió forintos ingatlan bruttó vételára 50,8 millió forint helyett, ha 2022 végéig befejeződik az építkezés, akkor csak 42 millió forintba kerül. Ez pedig majdnem 9 millió forintos átcsökkenést jelent.